Sziasztok, egy 228 vagyok, és ma folytatni fogjuk a Minecraft házikómat. Nem úgy, nem tudom miért, csak a sorozatot Minecraftot nevezem, de folytatjuk. Na, adnak egy nap. Nekem ma megint lagok, kurva felvétel. Igen, még nem csináltam meg azt a... Mi a fasz? Szerintem kevés a pénz. De hát... Ja, ki szeretné menni? Itt dőletek meg. Na, ki akarsz menni? Hát te tudakodjál meg, mert onnan dőd lesz. Bazd meg, remélem több nem spannolhat. Biztonság... Biztonságra. Csak úgy biztonságra, nem? Ma. És tudom, már egy videót megcsináltam képeket. Szarul néz ki, de nem baj. Nincs kedvem lebontani a falat, mert csak fogom le a falat mögötte egy darabnak. De szerintem ez nem 10 hova ide. Így rakok egy ilyet, és akkor gondoltam, hogy cak, szerintem itt tök jól néz ki. Na, azért rakok egy pár chestet, szóval ha nagyon kellene, mi. Hát ide csak egy egyeset rakok. Szerintem ez így elég lesz így egész életemre. I'm ok. De csak egy szint választod a földszintől, mi? Hát jó, hát csak egy szint választ el, akkor csinálunk egy olyat, hogy ide rakok egy ilyet, meg ide egy ilyet. Remélem, hogy itt már van... Jó, nincsen vágva. Már ebbe a módba. Ez 1.015 vagy nem tudom milyen. Hogy ebben nincsen már vágva. Nincsen még. De ez nagyon felbasz. Akkor inkább így körben megyünk, Lilo Pumpkin Melon Buzzer. Itt tovább, de hülye vagyok. Rakok egy ilyet, bazd. Egy ilyet is ide. Bele egyet, wow, de szép, egy kis dekoráció. De rakok más virágot is, hé. Ha nem zaba, ha zaba, akkor fog be. Hát rakhatok ilyet is, például, hogy ilyet. Vagy ilyen fehéret, vagy ilyet. Vagy például ilyet. Na, szóval ezeket lerakom, az meg a vázat. A váza. Merre is volt a váza ebben? Ja. Cak, és akkor nyomok például ilyet. Tak. Így, tak. Így, tep. Lerakok egyet. És ide jön egy, nem is tudom. Jó, hát ide rakok például egy... Hát nem megy ide. Például egy ilyet. Új, de szép. Lent is csinálok, de királyhívó, lent még csinálok. Szép virágos lesz ez a ház. Szak. Na most mi a... Eltem a... Ja, nem. Happy... Mi a fasztolt le? Én nem tudom lehúzni azt. Na jó van. Mi a fasz van?
úgy utána néha meghűl, tényleg ez nagyon ritkán van, de pont videó közben meg kell hűlni. DJ Pop. Ki a fasz érdekel ezzel most tényleg? Ki a faszom érdekel? Jaj, de szép. Ide jön 3 ilyesmi. Ide jön 2 ilyesmi. Ide meg jöhet. Egy ilyesmi, meg egy ilyesmi. Nem, mert fehérből van legkevesebb, szóval. De, anyádat. Na most szuper. Aha, megtaláltam a hibát. Aha. Oké. Das ist nagyon sehr gut. Das ist sehr gut. Guten Appetito. Azt kérdezitek, mire félek? Én ennyire német, mert most jöttem Magyarországról. Magyarországra örülök ki. Én nem láttok, egyáltalán nem láttok, most arra. Van elég fény? Nem van. Ha nincs, akkor az van. Úgy megadtam nektek. Na, megcsinálni vagy nem? Hát nem sokan értetek kommentben, mert 2 napja raktam fel az utolsó. Jó, szóval megcsinálom, mert nem érdekeltek. Nagyon közös volt. Hiába. Nem ilyen átlagos, hogy egy ilyen egész szar lesz. Az nem tudom, hogy mások hogyan szokták, de én... Ilyet szeretek. Na, most szépen megcsinálom. Tehát így szinte le kell bontani, szinte az egészet. Azért majd belekezdek szépen. Nem tudom, miért vettem ki onnan, de megvettem jó, persze, hát akkor már mindjárt vége. Azt nem tudom. Tam, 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 tam. És akkor innentől egy ilyen kis egyenes út. Így jó, és akkor elindulhatok a szabad világba. Szépen.
erre lépcső, oké, és akkor ide. Szponzor helyen van, meg ide. Az zombi ide akar jönni, de a jó kurva. Ez már megcsináltam, hogy tűköt, szerintem hát nem olyan rossz, szerintem. Viszked a térdem, annyira van meg, hogy megcsípetek, kurva szunat. Inkább meg valami gőr. Szóval csinálok. Nem tudom, mert néhány évadban. Szóval én már csináltam néha olyat, hogy csináltam még egy kis kuckót magamnak. Szia, baby zombi, csak kurva! Te kacság! Ó. Szerintem ez egy kilátás lenne. Csinálok egy olyat, hogy ezt így kiinnen. Most mi a fasz csinálj, bebe? Hagyjad már úgy, hát ez így nagyon jó. Nagyon szép. De jó volt így, most mi a fasz csinálsz? Zétek végig, bazd meg. Nem kell egy bot, mi a fasz csinál? Csinálok még egy ilyet? Tőlek meg jobb. Ezt még megcsinálom, aztán de elegendő lesz egy videónak. Következő videóban folytatom, és ezt még kijobbítom egy picit. Sziasztok!